Io che raso mano te tenera, ante ruma bagliva volte tenera. Táncos és énekes produkciókkal is készültek azok az általános iskolások, akik részt vettek az országos cigány néptánc és népzenei versenyen Pécsett. Az idén első alkalommal megrendezett esemény célja a roma kultúra megőrzése és ápolása. A megmérettetésre 26-an jelentkeztek, főként a Dél-Dunántúlról, de az ország más pontjairól is érkeztek versenyzők. Leginkább Somogy-Tolna, Baranya megyéből, illetve Pécsről, nyilván a távolságok is azért adottak, de a Budapest környékéről is érkeztek fellépők. Tehát igazából országos a fesztiválunk, ugyanúgy, ahogy az iskolánk is országos beiskolázású, de hát természetesen ahonnan a legkönnyebb azért ide érkezni, úgy választják ezt a versenyt. A szervezők arra is kíváncsiak, hogy Magyarországon hol és hogyan oktatják még a cigány néptáncokat, népzenéket. A Gandhi gimnáziumban ugyanis kiemelten foglalkoznak az összművészeti képzéssel is. Ez pedig már gyermekkorban fontos megtanítani, a Fenntartó Kft. Ügyvezető igazgatója szerint. Azért fontos a hagyományok megőrzése és fenntartása, mert ez kovácsolja össze azt a közösséget, amire az egész Gandhi intézményrendszer gyakorlatilag igazából épül. Tehát ezt minél korábban el kell kezdeni, hogy utána nálunk a gimnáziumban ezt folytatni tudják, a zenét, a táncot, és ez összefügg természetesen a tanulmányi eredményekkel is. A jelentkezők színes produkciókkal készültek a versenyre, cigány és magyar nyelven énekeltek népdalokat, vagy éppen marosmenti hagyományos roma táncokat adtak elő szólóban és csoportban is.